Utazások lelki tájakon. Szeretettel köszöntöm a Pax Televízió nézőit, Gere Lilla vagyok. Önök az Utazások lelki tájakon című műsort látják. Dr. Bagdi Emőke emeritus professzorasszonnyal ülök itt a stúdióban. Ez a második olyan műsorunk, amiben elkezdtünk egy nagyon komoly és izgalmas témát a gyermekek személyiség fejlődéséről. Az elmúlt adásban odáig jutottunk, hogy megszületik a baba. A mai műsorban az egyéves, talán a két éves kort igyekszünk feltérképezni. Köszönöm, hogy újra itt vagy, és beszélgethetünk a témáról, hiszen nagyon fontos. Tisztelettel köszöntöm a kedves nézőket, téged is, és örülök, hogy beszélhetünk erről. Ma úgy látom, hogy nagyon tanácstalanok az ifjú szülők, és különösen azok, akik most vágnak bele a gyermekfogadásba, és vágjanak is csak bele, mielőbb, az a javaslatom. Nagyon fontos, hogy biztonságba érezzék magukat, hiszen az a kérdés nagyon gyakran fölmerül a tanácstalan anyukánál, jól csinálom, és annyira szeretne megnyugodni, hogy tényleg jól. Ma nincsenek olyan ott jelenlévő nagymamák esetleg, vagy segítők, vagy nagyon ritkán vannak ebben a urbanizációs, sajátosan alakult világban, hogy nincsenek ott, akik úgy segítenének, vagy mondanának ezt a sőt. Nagyon emancipált fiatal anyukáknál találkoztam azzal, ne is mondja meg, mert én szeretném tudni, enyém a baba, enyém a felelősség. És itt kell kimondani, és ezt üzenem minden segítőnek is, bárki legyen, nagymama, anyuka, bárki, hogy nagyon támogassuk már abban a kismamát, hogyha ő úgy gondolja, és úgy diktálja a szíve, hogy valami úgy így vagy úgy legyen, akkor abban segítsünk neki, és abban erősítsük meg őt, ha lehet. Mert a gyermek az édesanyáé. Ez az együttműködés szempontjából nagyon fontos dolog. Csak ugyan, ami történik, amikor kibújik a világra az a kis újszülött, csodálatos dolgok történnek, mert hiszen a múlt alkalommal már beszéltünk a korai bevésődésről, arról az ösztönkapcsolatról, ami úgy virágzik ki, az pszichológiai folyamat valójában, de biológiai gerjesztettségű, hogy a testkontaktus hogyan hozza létre azt az nagyon mély kötődési biológiai kapcsolatrendszert, vagy izítja be, vagy indítja el, ami az agyban lehetővé teszi, hogy az úgynevezett kötődési képesség jól kialakulhasson. Nyilván a mi időnkben, vagy nagymamáink idején még erről nem tudtak, de akkor is tudott volt, hogy minél többet legyen csak együtt az anyuka a kisbabájával. És ugye nagyon körülvették az anyukát, mindenfajta komatáltól kezdve a húslevesek főzése, a gyermekágy, ugye olyan nagyon gondoskodás. A madártej, legalábbis nekem ez az emlékem, hogy ez nagyon-nagyon... Ugye, hogy szeretettel gondoskodás, és ezt az indító félelmet sikerült így a szeretett kapcsolatok erejével és légkörében leküzdeni. Nem érezte magát egyedül a kismama. Ma, amikor sokszor érezheti magát egyedül, vagy csak csekély segítséggel, valóban nagyon fontos, hogy azt tudja, hogy az, amikor a kisbabával találkozik, az egy olyan fajta plusz, amit most mi meg tudunk adni, aminek igen-igen nagy a jelentősége, elindul valami az idegrendszerben, ez az úgynevezett kötődési munkamodell szerveződés. De ne essen kétségbe egyetlen anyuka se, ha véletlenül úgy hozza a szülési helyzet, vagy valami probléma van a születés körül, hogy ő nem tudja ezt megkapni, vagy megadni a babájának, hogy akkor, akkor milyen nagy baj lenne, akkor legfeljebb csak lassabban szerveződik ez a bizonyos kötődési, belső autonóm reflex folyamat, biztos, hogy biológiailag erősen megalapozott. Tehát ugye az első fél évben mi történik? Az első időszakban mi történik? Ugye egyrészt attól függ, hogy első gyermekről van-e szó, ahol az édesanyja bizonytalansága egy kicsit besegít abba, hogy a baba se érezze magát annyira biztonságban, ugyanis szimbiózis van. Egy olyan fajta nagyon szoros kapcsolat, hogy ahhoz nem kell, hogy a baba a testemen nyugodjon, de hozzám közel van, én nyúlok hozzá, foglalkozom vele, tisztába teszem, sűrűn szoptatom, gondoskodom róla, mindig figyelek rá, hogy mi történik, és ez egy olyan fajta együtt
idegrezgési állapot, amikor a baba mindent átvesz az édesanyja idegrendszeri feszültségi szintjét, úgy hordozza, mintha az a sajátja lenne, és ezért is olyan fontos, hogy a kismama kapjon egy védettséget, szeretetet, hogy valahogy mégis egy picikét tudja magát biztonságban érezni. Amikor második vagy harmadik gyerek születik, akkor már az anyának megvan az a nagyon mélyről jövő biztonság, én ezen már túl vagyok. Ma azt tudom, hogy mit kell tenni. Valójában mit is kell tenni? A tudásunk mai szintjén, és erről szól a kötődés irodalma és egyben irányzata, és ez mind az Egyesült Államokban folyó a korai anya-gyerek kapcsolatot elemző vizsgálatokból adódik, hogy a gyermeknek az anyával és apával, a szeretteivel való szinte testkontaktus szintű szoros kapcsolata hatalmas erő, idegrendszeri fejlődést stimuláló, a kisagyi sejteknek például, ami a későbbi mozgásgráciát és az életben való mozgás minőségét megszabja, azoknak a sejteknek a dendrit állományát, a hálózati állományát és ennek szaporulatát megszabó, tehát biológiai fejlesztő hatása van, és különös kép, ugye, amikor hordozom például a babát, ismerjük a hordozást, mi az ma már, hál' Istennek a magyar kultúrában mindenki tudja, hogy a hordozás nem cipelés, hogy akárhogy csak fölcsapom magamra a babát, hanem egy olyan fajta megsegített, ahol a gyermek gerince is megfelelő tartást, támaszt kap, és a kis lábacskája ilyen nagyon furcsa helyzetben van, és ezt egy frejka tartásnak nevezzük. Tulajdonképpen a frejka párna is arra van, hogy még művileg is szokták ezt alkalmazni, hogy a gyerek csípője gyönyörűen fejlődjön. Úgyhogy ezért ez a fajta tartás, amit így a hordozási ugye megvan ennek a megfelelő apparátus, ez biztosítja, hogy a babának úgy feküdjön az anya vagy az édesapa testén, vagy közel, hát ruházaton kívül is természetesen. Édesapáról is szó van. Hogyne? Kezdetekben, ezért van nagy jelentősége, hogy ma már nem csak ilyen kisajátított anya-gyerek kapcsolatról beszélünk, hanem ott van az édesapa, akinek eleve például, hogyha az édesapa vette a fáradtságot és szerette, várta annyira a babát, hogy a várandóság ideje alatt naponta legalább egy picikért az édesanya pocaklakójához oda hajolva, elég közel a hashoz például mondott valami kedves szöveget, akkor a baba, mikor kibújik, az apa hangjára már reflexes odafordulást mutat. Tehát hát az édesapa szerepe. Anyaszívű apák vannak ma már, hála Istennek, akik ugyanúgy részt vesznek, bekapcsolódnak, részt vesznek mindenben. Ugye hát Kopp Máriának köszönhetjük azt, aki a magyar lelki állapottal olyan sokat foglalkozott, hogy ő azt bedobta azt a jelszót, hogy pelenkázz és tovább élsz. Mert bizonyítékok vannak arra, hogy az az apa, aki ilyen anyaszívű, aki belép a baba ellátásban, a baba gondozásban, minden feladatban, ott, ahol persze helye van, világos, hogy a szoptatáson kívül, hát tulajdonképpen rengeteg mindent tehet meg az apa is, és hogy olyan különleges, mély szeretett kapcsolat alakul ki az apával is, nem beszélve arról, kialakul az anyával, kialakul az apával, és akkor egy olyan kötelék van anya és apa felé egyaránt, ami pótolhatatlan, mert szenzitív, érzékeny időszakban vagyunk. Az első életév fele, első fele, az első 6 hónap szimbiotikus, ugye a mamával kétségtelenül, szinte zsigeri és vegetatív, hogy együtt lélegzünk, együtt dobog a szívünk, együtt az anya izgalma, és itt átvevődik. De ha az apa is belép, akkor megteremtődik vele is ez a fajta szimbiózis, hogy nagyon szoros a kapcsolat. Szenzitív időszak mit jelent ez, hogy ami inger itt a babát éri, olyan nagyon mélyen beépül, és hát azért imprintingről, bevésődésről beszélünk, azok a történések, amik pozitívak és a gyereket érik, úgy mintázódnak le, hogy akkor is, hogyha mi erre már nem tudunk később emlékezni, preverbális, nincsenek rá szavaink, de van memória, ami
olyan, aminek nem szavakhoz kötött, hanem érzésekhez, állapotokhoz. És ezért ez az emlékanyag mélyen tárolódik a sejtmemóriában. Nagyon fontos, hogy érezze a baba az elfogadottságot, a szeretetet, a biztonságot. És ezért a hordozó kultúra azt mondja, a vizsgálatok, én ebbe be is kapcsolódtam, és egy ideig, hát 560 anyukával kapcsolatba kerülve egy követéses vizsgálatot is csináltam, napi 3 óra hordozás, testenlevés például, már napi 3 óra. Napi 3 óra. Tehát, hogy legyen a baba elsősorban mellkason, mert az anya szívdobogását, apa szívdobogását hallja, a szuszogását, az illata, a test illata, mert az embernek van illata, páratlan, nem dezodorillatról beszélek itt, a természetes testillatról, és ezek például olyan nyomjelzők, és a baba érzékenysége egészen különleges, felfokozott. Ugye elég, hogyha nincs jelen az anya, de nyikkan a baba, meg hát hívja az anyát, és csak az anya hangját hallja, hát az anya hangjára már elkezd megnyugodni. Ezért például ma már tudjuk, hogy a korai ellátottság, mert hát tulajdonképpen egy önálló életre képtelen koraszülött az ember, mert még 9 hónap kellene a méhen belül, hogy egy olyan fejlettségi szintre jussunk, hogy amikor megszületünk, akkor már számos dologban egy picikét önállóbbak vagyunk. Tehát, hogy nem vagyunk halálra ítélve teljesen egyedül. De így gyakorlatilag, ha elhagyná a felnőtt a babát, tudjuk, hogy mi volna. De súlyos vég. Tehát első fél év nagyon sok olyan testkontaktus, amit úgy is tudunk biztosítani. Ez az egyik, ami a hordozó kultúrában a kötődő nevelés, így nevezzük, kötődő nevelésben olyan nagyon fontos, hogy legyen a baba eléggé testközelben. A másik pedig, amitől gyermekorvosok is néha megrettennek. Voltam egy gyermekgyógyászati konferencián, ahol elmondtam, hogy ezt milyen fontosnak tartom, és maguk a gyerekorvosok is fölhorkantak, hogy lehet az, hogy te ezt kívánod, vagy ez a pszichológiai irányzat ezt kívánja, tőlük együttalvásról van szó. Képzeld el együttalvás. Na most ez, hogy nagyon komoly követéses vizsgálatok igazolják, hogy az első életévben nem később, nem örökké, nem tudom hány éves korig, de hogy ott alszik apa és anya között a baba, vagy hogy az anyával alszik, hát a legjobb, hogyha így két oldalról, apa-anya, de ez volna az ideális, csak ugye ha munkaviszonyban van az apa, és általában így van, akkor egy kicsit megpróbáltatásosabb a helyzet, de az, hogy az anyuka legyen vele és aludjon vele, az azért nagyon fontos, mert képzeld el, és ezért felelősséget vállalok, amit most mondok, az összes váratlan, értelmetlen csecsemőhalál, az úgy következik be, hogy a gyerek a szülőktől függetlenített légtérben, külön szobában van. Csak külön szobában következik be olyan, ezek a váratlan, indokolatlan, nem tudják miért, meghal a baba. Na most annyira fontos, vitális szükséglet a szülő, valamely szülő, de hát elsősorban ebben a korai időszakban az édesanyja jelenléte, hogy legyen ott, hogy lehessen érezni azt a fajta testközeli biztonságot, az édesanyja szuszogását, az anya hallja a baba szuszogását, akármi van, egyet nyikkan a baba, ott van, hozzáér, szól valamit, megnyugtatja, nem messziről, kívülről, másik szobából sír, vagy nem messziről, az anyától távol sír, és az anyának fel kell kelnie, mert persze hogy föl kell, és oda kell mennie, és kiveri az álmot a szeméből, visszahullik az ágyba ilyen félájultan. Tehát tulajdonképpen az anya-gyerek kapcsolatban az anya egészsége szempontjából is nagyon sok mindent megold. Persze, mit mondott a gyerekorvos például, amikor én ezt fölvetettem, hogy a kötődő nevelésben ez kísérleti bizonyítékokkal, követéses vizsgálattal igazolt, milyen pozitív jelentőségű, azt mondta nekem, de hát ugye minden előfordulhat, hogy fordul egyet az anya, hogy megsérti, agyonnyomja, soha nem fordul elő. Ez a csodálatos, hogy minden vizsgálat amellett szól, hogy soha olyan nincs, hogy az édesanyja vagy édesapa a baba testét károsítaná, mert ott van közöttük. A baba számára ez a paradicsomi állapot, ez maga a paradicsomi állapot. Egy picit beszélhetnénk el még arról, hogy az édesapák azért ebben a korban nem sokszor, nem mindenki tud kezdeni
a babákkal ilyen nagyon közeli kapcsolatot kialakítani. Én nagyon sokszor hallottam édesanyákat, hogy rá se néz, nem tud vele mit kezdeni, mit csináljak vele, hogy ilyen szituációkban ma már azért azt gondolom, hogy édesapákat igyekeznek felkészíteni erre, de hogy esetleg neked, mint pszichológusnak mi a javaslatod? Határozottan az a véleményem, hogy a baba várás az egy olyan lelki felkészülést igénylő, hogy még akkor is, hogyha az áldás váratlanul pottyan az életünkbe, van majd 9 hónap, ami alatt föl lehet rá készülni, és nagyon fontosnak tartom például az életrendet megbeszélni. Mert ugyanúgy, ahogy egy apás szülésnél, hát azt apának az önkéntes részvétele nagyon fontos, ha ő akarja, de hogy ne legyen ez egy kényszer mindent megbeszélni, hogy mit tudunk elvállalni, egy apa mit tud elvállalni, hogy azt mondja, nagyon szeretlek, de nagyon rossz alvó vagyok, ne kívánt tőlem, hogy ebben az első időszakban ott legyek pont. Nagyon jó volna ott lenne, de egyszer az apának valóban ez egy elemi szükségleteme tudja, hogy nem tudná ezt jól teljesíteni, amit az édesanyja vagy a feleség vár tőle, akkor jobb, ha előre megbeszélik. Ám, de van egy tapasztalatom, muszáj elmondanom, hogy mikor találkoztam ilyen felkészítésben olyan apukákkal, mondták, hát azért ugye én nem merek ilyen ígéretet tenni, hogy én ott alszik a baba, hogy én akkor együtt ugyanúgy, mint eddig a feleségemmel, hogy én szeretném, hogyha ő az első időszakban külön lenne. És akkor, mikor a baba megszületik, és a papa átöleli, és az első olyan, hogy úgy mondjam, hogy gyerek felül, felé sugárzó szemkontaktussal, meg a babának azt a kis meleg testét, ahogy magához öleli. Többször tapasztaltam azt, hogy saját maga megy bele olyanba, hogy jaj, hát persze, hát mondja a feleségének, hogy hát kiváltalak téged, meg hogy majd én éjszakázom, meg hogy ne kelj föl te, meg hogy én ott vagyok, meg majd én teljesítem, még akkor is, hogyha nincs megegyezés, hogy együtt alvás, még akkor is, hogy vállalja azt, hogy majd fel kell. És annyira érdekes, bocsánat, de ezt is el kell mondanom, hogy ez reumatológus orvosok megfigyelése, hogy az ifjú apáknál nagyon sokszor van gerincbántalom. És ez nagyon érdekes, hogy keletkezik ez, hogy ugye egy édesapa, aki tiszta szívvel azt mondja, a tudata az diktálja, és az érzelmei azt mondják, segítek neked, fölkelek én a babához, majd én, nem mindig te. De aztán ugye rájön arra, hogy a nappalai eléggé töredezettek, fáradtabb, és akkor hát ugye nem mondja azt, hogy én nem fogok fölkelni, de a teste azt mondja, nem kelsz te föl. És akkor jön egy valami olyan derékbántalom, hogy azt mondja, bocsáss meg, de hogy nem tudok itt részt venni annyira, mert látod, hogy nekem a derekam, meg hogy én a lábam, meg hogy nem, és akkor így valahogy kiváltja, persze, ezek nem tudatos dolgok, de számomra nagyon megindítóak, hogy akarja a lélek. A lélek kész, de a test erőtelen. Igen. Előáll ez a helyzet. De akkor mi van, hogyha örökbe fogadnak egy csecsemőt? Ezek annyira különleges, a gyerekkel annyira különleges kapcsolatot kell teremteni, azt gondolom, egy olyan édesanyának, aki örökbe fogadja. Igen. És arról is, hogyha beszélhetnénk, hogyha a nem kívánt terhesség alatt a gyerek esetleg milyen érzéseket hordoz magában, és miután megszületik, hogy ezt hogy kell leküzdenie annak az édesanyának, az örökbefogadó szülőknek, ez nagyon izgalmas téma. Igen. Hát én azért beszélek erről szívesen, mert innen üzenem minden illetékesnek, hogy át kellene gondolni az örökbefogadás rettenetes feltételrendszerét, oly nehezen jutnak a vágyó szülők gyermekhez. Olyan sok évig várakoznak, és olyan nagyon nehezített ez, hogy nem kellene ezt tenni. Mert miközben a millió feltételnek próbálják megfeleltetni a várakozó párokat, szülőpárokat, ezen közben az a gyerek növekszik és elmúlnak. Igen, olyan súlyos fejlődési időszakok, amikben alapvető dolgok kimaradnak pusztán azért, mert egy hatalmas adminisztratív gépezet nem engedi oda a tárt karokkal oda repülő szülőket, hogy vállalják a babát. Így is úgy is van felkészítés. Tehát innen üzenem az illetékeseknek, ha mi tényleg olyan nagyon elkötelezettek vagyunk, hogy minden baba éljen, szülessen meg, és kapja meg a megfelelőt, hogy
boldog, egészséges felnőtt legyen, akkor változtassanak ezen a rendszeren. Uh-huh. Mert ez úgy, hogy van egy beteg rendszer, nem életképes. Uh-huh. Na most rátérek az érdemi kérdésedre, és szívesen is válaszolok. Én még csodákkal is találkoztam, olyan csodával, ahol a várakozó édesanyja olyan szívvel volt felkészülve arra, hogy fogadja a gyermeket, megjegyzem, már szült korábban, már volt gyermeke, tehát a teste már tudta, mi az, amikor jön a kis jövevény, hogy noha nem ő szülte meg, de ott volt a szülésnél, megegyezés történt, minden szabályosan ment, elvitte haza a babát, és a teje megindult. Tehát olyan biológiai csodák is vannak, ha a szív, a lélek, az elme felkészül erre, hogyha tényleg tiszta szívvel fogadja a babát, hogy kinyílnak olyan fajta, régen ösztönnek neveztük ezt, de olyan fajta kapcsolati történések, amik csodálatosak. Tehát az nagyon optimális, csak azt tudom mondani, és ott a baba károsodás nem nagyon valószínűsíthető, csak esetleg azzal kapcsolatban, ha a hordozó anyuka, az eredeti szülőanya ezen az úton nagyon sok kételyt, szomorúságot, feszültséget él át, ha esetleg nem mondana le önként a babáról, ilyen-olyan körülmény miatt, ne részletezzük miért. Igen. Ez egy külön lapja a pszichológiának, hogy hogyan történhet az, hogy egy anya lemond a szíve alatt fejlődő babáról. Még olyanokról is tudok, olyan nagyon kritikus folyamat ez, hogy például a béranya, nálunk ilyen nincsen, ugye nem engedélyezett, de tőlünk nyugatabbra igen, hogy a béranya végül nem adja oda, nem akarja odaadni azt a babát, aki egy más szülőpárnak a babája, ő csak tulajdonképpen egy hordozó szerepet játszott, hogy a saját testéből adja a tápot, hogy a baba ki tudjon fejlődni, és perek vannak, hogy nem akarja adni. Igen. Szóval nagyon érdekes dolog ez, hogy mi az, ami az anyai kvázi ösztön, tehát a nagyon mély bevésődések nyomán kinyílik, és a baba elfogadására nyitja a szíveket, lelkeket az édesanyában. Szóval ugye örökbefogadás későbbi életkorokban, vagy esetleg már néhány hónapos korban, ugye ott már azzal kell számolnunk, hogy mi az a korai időszak, amit esetleg a baba viszontagságosan élt meg. Mert sajnos minden beíródik abba a bizonyos érzelmi tudatba, érzelmi emléktárba, ahol viszont már az is bekerült, ami a méhen belüli fejlődésben a babát érte. Bármi legyen az, beíródik. És ezért is mondjuk, hogy ha tényleg szívvel, lélekkel várja a babát, akkor mindazok egyszerűen azért már az édesanyja állapota olyan, ami egy örömteli, várakozó, és az öröm állapotaiban olyan hormonokat termel a szervezet, amik mind segítik azt, hogy mint egy vitalizálja az egész szervezetet, és hogy ez tényleg így van, hát a szülő édesanyja, ahány gyereke van, annyi évvel hosszabb az élete. Ez is például egy nagyon érdekes tudományos eredmény, hogy aki szült, az kap egy-egy évet annak ellenében, hogy ő valamit teljesít, életet ad, életet világra segít. Ennek milyen döbbenetes, hiszen, ugye, hogy van, ahol 10 gyerek van, és a mama nagyon sokáig, ez eddig még így föl se fogtam, persze, ez valami igen. Döbbenet. Ugye a tudomány ezt olyan szépen igazolta, és hogy ez erre jó a tudomány, amely tényleg annyira dolgok mélyére hatol, és sok-sok-sok embert vizsgál, és nem arról van szó, hogy egyes esetekből hoz következtetéseket, hanem ugye a nagyszámok törvényével is dolgozva azt nézi meg, hogy hogyan is áll ez, és különböző kultúrákban, hát az is fontos, hogy összehasonlítani a különböző kultúrákat, ahol különböző a gyermekellátási szokásrendszer. Igen. Hát ezt pontosan tudjuk, hogy ősi kultúrákban, mondjuk a tahiti kultúrából veszem azt a szokásrendszert, hogy 6 hónapos korig a babát nem volt szabad egyáltalán letenni, megszületett, nehogy érjen hozzá valami, ami evilági, tehát nem szabad kiságyba tenni, nem szabad letenni, nem szabad minden tisztába tevést is, úgyhogy tartja valaki miért, mert hogy hát persze ennek van egy ilyen mitikus magyarázata, hogy rossz szellemek megszállják, ilyesmi. Az a lényeg, nem teszik le a babát 6 hónapos korban. A babának összehívják a akik egyébként is segítettek abban, hogy ezt meg lehessen valósítani, hogy a babá
babát nem tesszük le, és akkor megünneplik, hogy Isten hozott téged az emberi világban, megszülettél. Mert az első 6 hónapban ösztönösen tudják, ős tapasztalat, hogy a babának olyan hihetetlen sokat jelent, hogy mindig emberkézben, emberi testen, mert tulajdonképpen hát 9 hónap kellene még, hogy még valahogyan folytatódjon, ha méhen belül élet, de ez nem valósítható meg ugye az emberi statikai viszonyok között. Tehát ez egy csodálatos dolog, és hogy visszatérjek még ugye ilyen örökbefogadás szövődményre, hogy az, hogy mondjuk például fél éves vagy egy éves korában fogadja magához a gyereket az édesanyja, akkor egy olyan folyamatnak a bizonytalanságával számolhatunk, amit egy Baulbi nevű tudós úgy nevezett el a kötődési munkamodell. Ez furcsán hangzik és idegenül kopog, de arról van szó, hogy az, hogy mi tudunk szeretni, örülni, ragaszkodni, kötődni, hűségesnek lenni, kapcsolatot kialakítani és tartani a kapcsolatot, ahhoz kell, hogy legyen egy olyan idegrendszeri kötődési készség, hogy nincsenek aggodalmak, bizalmatlanság, tehát bizalom kell, és ez az Erik Erikson az ősbizalom kialakulási időszakának nevezte, ez egy korábbi ilyen lélektani rendszernek a magyarázó elve, hogy ősbizalom kell, tehát hogy tudja, érezze a gyerek, hogy az a világ, ahova született, úgy fogadja őt, hogy örül a létezésének, és ezért ő is örülni tud, és kinyílik az a bizalom, hogy tudja, soha nem hagyják magára, mindig számíthat az emberi segítségre. És ugye nagyon fontos kísérletek folytak, egy Ainsworth nevű kutatónő, angol kutatónő, azt nézte meg, hogy ugye lehet vizsgálni azt, már mikor a gyerek másfél éves elmúlt, addigra már ez a program beült, ez, hogy hogy kötődik a gyerek, hogy reagál például az idegen jelenlétére, amikor jön valaki, aki a gyerek játszó helyzetébe betör, ahol ott van az édesanyja, vagy aztán elmegy az édesanyja, és akkor az idegen belépésére hogy reagál. De az Ainsworth által idegen helyzetnek nevezett kísérletet nagyon sokszor megismételték, azt nézték, hogy reagál a baba, a gyerek. És ugye a természetes biztonságos kötődést az igazolja, hogy a gyerek először persze, mikor belép az idegen, keresi az anyát, de aztán látja, hogy minden rendben van, és az idegen nem. Tehát, hogy befogadja úgy az idegent, hogy egy idő után, miután megnyugszik, tovább játszik, és minden rendben van. És bizony vannak olyan gyerekek, akik kétségbe esve sírnak az anya után, és nem marad abba a sírásuk. Igen. Szorongók, és nagyon visszahúzódók, és nem akarnak barátkozni, és ne nyúj hozzám, és vannak ilyenek, akik a kicsi kék, de már így reagálnak. Ugye, és akkor kiderül, hogy egy ilyen szorongó, elkerülő, úgy nevezi a szaknyelv viselkedés minta az, ami már valahogy bevésődött, és később 20 éves korában is sajnos, ha követéses vizsgálat van, nagyon nagy mértékben befolyásolja ez a korai kötődési minta, hogy ő tud-e kinyílni, bizalmat adni a másiknak, az idegent azt tudja úgy fogadni, hogy majd megismerjük egymást, de én nem félek tőled, vagy például párkapcsolatban, hogy tud-e a másikba bízni, hogy például féltékeny lesz, vagy nem lesz féltékeny. Na most hát van egy olyan is, ahol ambivalens kötődési zavarról beszélünk, mintáról, ami meg olyan, hogy az édesanyja hol van, hol nincs, és a babában az a fajta biztonságérzés, hogyha hívja a mamát, akkor jön, és akkor ez eleve a biztonságot erősítgeti, és a biztonságos tapasztalatoknak a lánc szemei, mint egy nyaklánc gyöngyei, úgy fűződnek föl, ugye, és a gyerek megerősödik abban, hogy jön, és segítséget kapok, és itt van, és mindig az emberi világban így is lesz később is. De hogyha hol jön, hol nem jön az anya, akkor ez az ambivalens kötődés azért nagyon veszélyes, mert hogy reagál ez a gyerek? Hogy nagyon-nagyon hívja az anyát, majd amikor az anya jön vigasztalásra, mert ugye hol jön, hol nem jön, akkor nem áll vele szóba, meg elfordul, igen, kvázi bünteti az anyát, igen, hogy meg tudtad tenni, hogy itt hagytál. Na most egy picit emeljük ezt át a 20 éves kori reagálás szintjére. Nem jön haza a párom, mert azt ígérte, hogy este 6-ra hazajön. És akkor úgy várom, utána telefonálok, gyere már, belép az ajtón, és akkor szemrehányás. Meg tudtad ezt tenni, miért nem tartod az ígéretedet? Na ez a modell helyzete egy korai ambivalens kötődésnek, ami esetleg ennyire
sajnos kártékonyan befolyásolhatja a felnőtti kötődéseimet és esetleg a párkapcsolati boldogságomat. Na most ugye ez az első életévnek a történése, de még több is történik, mert még a második fél évben, amikor már a szimbiózis oldódik, hát felfedezi a gyerek, hogy ott az anya, itt meg én, itt valahogy két különböző lényről van szó. És második fél évben. Második fél év, hogy ne? Hát ugye van egy ilyen, hogy a 7 hónaposok szorongása, ezt szokta az irodalom emlegetni, hogy ugye elhagyjuk a 6 hónaposkort, 7 hónaposkor körül, mikor megtörténik ez a felismerés, hogy más a mama és én, és ez a távolság ugye tulajdonképpen tudatosul. És ilyenkor már lehet, szeparációs hogy el is feláll, és elkezd. Még nem, hanem mi történik? Szeparációs szorongás. Ha nincs jelen a mama, akkor vége a világnak. Mert ugye nincs még elővételezési képesség, elképzelés, hogy majd jön. Uh-huh. És nincs még az a tapasztalati bázis, hogy bízhatom, hogy jön. És akkor ugye a szeparációs félelem az emberiség közös, ősi félelme, ezért félünk a haláltól. Ezért, ha van halálfélelem, ennek ez a gyökere, hogy nincs ember, nincs senki, hova megyek, a nagy ismeretlen, senki se segít rajtam, ki tudja, hogy mi az, ami következik. Nagy eszeparáció, nem tud az ember egyedül létezni. Hát ugye ez egy büntetés forma a szeparáció, magánzárkában megbolondul az illető, illetve ezt most csúnya, ilyen primitív szóval mondtam, de hogy a gondolkodási folyamatok zavara áll elős, hallucinózis. Vagyis halucinálni kezd, és úgy érzi, hogy mintha szólnának hozzá, mintha beszélgetnének vele, mert mi emberi lények nem tudjuk elviselni a magányt. A magány egyébként is egy súlyosan megbetegítő, ami alatt nem az egyedül létet értem, hanem az a magány, amikor nincs emberem. Uh-huh. Ez a bibliai mondat pontosan kifejezi. Nagyon. Nincs emberem, igen. Nincs kihez forduljak. A baba szorongása ez, hogy nincs emberem, kihez forduljak, uh-huh. Mit csináljak? És ugye maga tehetetlen, nem tud magán segíteni. Most itt jön viszont a csodálatos fázis, amikor is tulajdonképpen érzelmi élet kivirágzása, érzelmi kapcsolat, a szemkontaktus, és tudjuk, hogy van az agyban, hát egy Renzulli nevű olasz kutató fedezte fel, hogy a jobb agyfélteke érzelmi agy, limbikus rendszer, bizonyos területein ez az inzula, de ne részletezzük az anatómiát, ha vannak olyan sejtek, tükörneuronok. Mit csinálnak ezek, amikor az édesanyja szeme belemerül a gyerek tekintetébe, és egyél nekem nősz nagyra szentem, hogy József Attilát idézzem, hogy rásugározza azt a fényt, hogy örülök, hogy vagy. Ez a fény, és egyáltalán a szemkontaktus izgalomba hozza a tükörneuronokat, ahol is megtörténik annak a teljes egész, mint ahogy egy slukkal az anyatejet lenyelem, ugye a baba magába építi az anyának ezt a képét, a mozgását, a mimikáját, a tekintetét, a minden, ami azt üzeni, hogy szeretlek. Ezért mondjuk, hogy az etetés olyan, ami a szeretet kifejezése. Etetlek, szeretlek, szeretlek, etetlek, ez ugyanaz. És hogy ez tényleg így van a kultúránkban, tudjuk. Hát ha valaki belép az ajtón, aki vendég, hát nem azt szoktuk csinálni. Szervusz, jó, hogy jöttél. Megkínálhatlak valamivel? Ez eleve egy mélyen belénk gyökerezett, olyan jellegzetesség, hogy ezzel kifejezzük azt, mint egy reflex működik bennünk, hogy mi jó szívvel vagyunk a másik iránt. Na most ugye tükörneuronok, és így szinte benyeljük magunkba a szeretteinknek a arcolását, és úgy raktározzuk el, hogy az ezzel együtt járó fizikai, testi komfortérzéseket is egyszerre együtt tároljuk. És az empátiának az az alapja, mikor már egy kicsikét az értele ön magunkra ébredés, szociális születés bekövetkezik, a gyerek már tulajdonképpen a világban, már nem azt mondja, Pistike vagyok, hanem azt mondja, én, mikor kimondja, hogy én, onnan kezdve működik ez a képesség, hogy benyeltem magamba, elraktároztam mindent, a testtartást, a mozgást, a tekintetet, a gesztusokat, minden, rengeteg minden van ott benne a tárba, elkezd működni egy kapcsolat a frontális lebennyel, ez ugye az okos agyunk, hogy mondjam így, tehát a racionális tudat, amely már képes arra, hogy egy pályarendszer
rendszeren keresztül, frontolimbikus pályának hívjuk, már amit a gyerek átél, és aminek már van egy érzelmi üzenete, az tudatosul. Vagyis a gyerek akkor már érzi, így szeret a mama, meg így haragszik rám a mama. Ez az ő tekintete, ha így csinál, akkor az nem jó, akkor ő haragszik, mert már értelmezi a dolgokat. Vagyis okosan megtanulja, hogy a mi mit jelent érzelmi kifejezésekben. És tulajdonképpen az anya ebben a 7 hónaptól, hát bizony 20 hónapos korig is eltart, nagyon sok, ugye van egy individuális labilitás, hogy hány hónapos kortól hány hónapos korig, de biztos, hogy 7 hónap után ez intenziválódik, hogy tudnilik, a gyereknek az anyával, meg az apával, meg a szeretteinkkel való kapcsolata mind-mind-mind tapasztalati mintákat ad, és mit csinálunk mi? Például van egy mosolyreflex. A 9 perces újszülött már visszamosolyog a fölé hajló emberi arc látványára. Erre az világszenzáció volt, amikor erre rámutatott két holland kutató. Nagyon fantasztikus, vagyis egy huszalozott képességet készen hozunk magunkkal, vagyis ez egy olyan már kész működő apparátus, hogy vissza tudok mosolyogni. De mikor lesz ebből szociális mosoly? Hát amikor már kapcsolatban vagyunk, és amikor a gyerek már észleli, hogy egy arcmintázat mit is hoz, mi történik, az anya rámosolyog, ő visszamosolyog, az anyuka azt mondja, mosolyog a babám, már mosolyog, és mi úgy értelmezzük, hogy ez érzelem. És képzeljük el, így töltjük föl az érzelmi tárat rengeteg mindennel, hogy az a képesség, ami magától működik, az teles-tele lesz egy olyan tapasztalati hátizsák összes tapasztalatával vagy anyagával, amiből mindig meríthetünk. Tehát minden elraktározódik, és így a mosoly, a mimika, hát annyira fantasztikus, hogy a mosoly egy milyen csoda. Igen. Hát egy mimika kutató, angol kutató például bizonyította azt, hogy amikor elmosolyodunk fizikailag, szóval akaratlagos mosoly, 30 másodpercen belül a mi örömközpontunk a nucleus accumbens izgalmi állapotba kerül, és ennek megfelelően a tökéletesen kivitelezett mosolyból átélt lesz. Tehát mindazokat beindítja a szervezetben, amik a rendes igazi mosollyal járó kellemes ez érzelmi óriási állapotok. Hát nem, hát akkor csodálatos? Akkor muszáj mosolyogni, mintha nem is akarok mosolyogni. Mert a nem akartból a csináltból igazi lesz. Ez is mennyire bibliai, azt mondja az Isten igéje nagyon sok helyen, hogy amit szeretnénk, hogy legyen velünk, meglegyen, amit álmodunk, igen, azt ki kell mondani, és igen, a szavunkat művelni kell. Művelni kell, igen. Így van, így óriási van. Hát egyébként meg az én ilyen időskori tapasztalatom, mint sűrítmény is azt mondja, és hát az volt a vágyam, hogy még kapjak rá életidőt, hogy a Biblia tanításainak a modern pszichológia kutatási eredményeivel való, hogy is mondjam, összhangba hozása, hogy rámutassak arra, rávilágíthassak arra, hogy milyen csodálatos, hogy minden, mint egy ősbölcselet, ott van már a Bibliában. Minden. Tehát ha mi igazán komolyan vesszük ezeket az üzeneteket, akkor egyszerre leszünk tudós értői, és komoly, mély érzésű átélői annak, hogy mi az, hogy emberség. Ugye April Lajosnak van egy csodálatos kifejezése, fenn az ember magasán lenni, emberségesnek lenni, emberinek lenni, az emberi mi volt magaslatán. És ebben nagyon sok olyan van, ami a mai kultúrában is megszívlelendő, mert sokszor gondolok arra fájdalmasan, hogyha nem tanulja meg otthon a gyerek, és nem kapja meg ilyen bevésődések formájában, vagy a mintát letölti, bocsánat, mint a szoftvert letöltjük, hogy tényleg, hát letöltjük a mintát, ha nem kapja meg, hol fogja megkapni? Abban az eldurvult világban, ahol gyakorlatilag a szeretetében megcsalt gyereknek a gyűlölet a élet lehetősége, ahol az agresszió felfokozódott, ahol nagyon hátrányos, negatív minták azt üzenik, hogy ez a világ zord, és az agresszió az, amivel ha erős vagy, és ütsz, vágsz, akkor te megélsz, és
tulajdonképpen egy teljesen darwini, az élet az harc és az erősebb győz, szinte ezek az elvek érvényesülnek, holott éppen az ember tudja meghaladni egy magaslaton mindezeket a ösztöngerjesztésű, tulajdonképpen nem igazán emberi. De persze az emberi természet olyan, hogy van egy ösztön része, a természet részei is vagyunk. De hát, hogy mi a társadalmasodás, az egész szocializáció, hogy milyen a kultúra, ami kultusz, gyakorlás, hogy milyen viselkedés mintákat erősítünk meg. Ugye, mi az, amit bevés a gyerek? Mi az, amire pozitív megerősítést kap? Hogyha ezt teszed, akkor jó, akkor rád sugárzik édesanyád megelégedett tekintete, akkor elmosődik, akkor megsimogatja a fejed, akkor megerősítést kapsz. Ugye, hogy ezek azok, amik a szocializációban megteszik, hogy felemelik az embert abból a kis vadócságából egy olyan magaslatra, ahol kifinomult emberi lény lesz. És hogy ugye azt fájlalom, hogy a szocializációs műhelyek nagyon, hát, hogy úgy mondjam, hiányosan tudják azokat a szükséges dolgokat közvetíteni, amiről például most is szó van. Mert ugye megkérdezem azt az édesanyát, mond az első életévet a baba életéből, a te életedből odaadod-e? Mert neked a legdrágább az idő, de még drágább ő, ha tényleg drága. Én pont erre akartam rákérdezni, hogy akkor te nem is ajánlod, vagy nem is, ne is ajánljuk, hogy egy éves kor alatt mondjuk bölcsibe kerülj. Abszolút nem. És akkor én tényleg sokszor mondtam el, és a világ elé tártam ezt a töredelmes fájdalmamat, hogy én 9 hónaposak voltak az ikreim, amikor egy szakmai parancsra visszamentem dolgozni, és máig sajnálom, és tényleg csak az isteni kegyelem, hogy nálunk minden rendben ment, azért, mert egyébként meg mind egyébként. Én nem voltam velük abban a 4. évben, ami még kellett volna, egyébként meg annyira nagyon minden időben, ha csak tehettem, annyira ezerrel. Nem is volt más az életemben, mint a munka, a szakma, a hivatás és a gyerekek. De még így is fájdalmas szívvel gondolok rá, hogy hogy lett volna, jó lett volna azoknak a csöppeknek, hogy ha én még akkor ott vagyok velük. Tehát én csak azt tudom mondani, ma meg már annyit tudunk erről. És hogy mi minden történik, csodák történnek. Időablak. Mi ez? Hogy genetikailag igenis programozottak vagyunk arra, hogy bizonyos készségek kinyíljanak, kinyílik a gén, adj nekem szemkontaktus, törődést, ölelést, testkontaktus, szeretetet, adjál, és akkor ha kapok, akkor az tökéletes, zárva a kulcs, életre szóló mély bevésődés, idegrendszeri program és mentális, közérzeti, tehát lelki állapotbeli imprinting, hogy azt az érzést is egyben beültetem magamba, és az képes működni. Na most, tehát ezek annyira csodálatos dolgok, és az első és első 2 életév, ugye, a szimbiózisból édesanyja jelenléte, apa jelenléte, hordozás, segítség, sok testenlevés, nagyon sok olyan, amiben utána a sok olyan játék a babával, játék. És akkor, mikor ugye azt mondja, akkor Mária pelenkáz és tovább élsz, mondja a férfiaknak ezt ugye üzente. Hát akkor bölcsességeket mondott azért, mert ugye kiderül, hogy az édesapában is, mikor például a baba ellátása körül foglalatoskodik, például a baba jobban szereti, mikor a papa fürdeti, mert az a nagy kéz, erős kéz, egész más biztonságérzést ad neki. És közben olyan kapcsolat alakul ki a baba és a apa között, ami páratlan. Hát életre szóló olyan ajándékok. Az emlékek mind eltárolódnak. Semmi nem megy veszendőbe. És az a kapcsolat az már nagyon megszilárdul. Volt egy családi sztoring, bocsánat, hogy közövágok, a vejem először próbálta tisztába tenni az első kisfiúkat, és annyira érzékeny a szagokra, hogy a lányomnak sikerült felvennie ezt az egész szituációt, mert a papa, még jó, hogy fürdőszobában voltak, tehát olyan helyen, ahol ott pelenkázták, fürdették a babát, ez egy esti szertartás Igen. volt nekik, ahol volt azért olyan helyiség, ahova, vagy olyan edény, amibe elhányhatta magát, hú, ezt lehet, hogy kivágjuk majd, nem tudom, de szóval egyszerűen rosszul lett a papa,
Mert lehet, hogy dohányszaga attól, volt, vagy valami olyan, ami valami nagyon idegen volt. Nem lehet. Tudom pontosan, hogy miért, aztán később azért úgy hozzászokott, és kezdett asszimilálódni így a szagokhoz, és akkor bele tudta magát teljesen igen. gyereknevelés. Hát ez ugye az illatok és szagok nagyon alapvetőek. Már onnan is gondolhatjuk, hogy az idegrendszer felépítésében a szagló csatorna az, ami az orrnyálkahártyán vannak a receptorok, és az agyban van egyetlen pályának végigfutó, semmivel nem találkozó, nem közösködő pályarendszere. Itt fölszedem az illatot, és azonnal benn van a rinenkefalomban, a szaglókéregben. Nem közösködik semmi. Az összes érzékszervi csatorna a talamuszban, ez az érzelmi agynak egy fontos reli állomása, átkapcsol, még, hogy is mondjam, szövődik más érzetekkel, ezért korán például nagyon érdekes, hogy ezek az érzetek összefutnak, és egy érzetként futnak be a gyerekbe, de például nagyon érdekes, hogy a szaglás az külön, az egy magán csatorna, nyilván életvédelmi is, mert ugye a szag az, amiből a leginkább a esetleges káros behatásokat, ugye például a gázra, azért, ami nem illatos, ráteszik a merkaptán szagot azért, hogy lehessen érezni, mert hogy akkor rögtön észre lehet venni, és lehet védekezni. Uh-huh. Meg hát az ételek, ugye, hogy a romlott ételt ne fogyasszuk, és a szag az rögtön. Tehát ez egy nagyon érdekes a szagcsatorna. Nagyon, igen, apukáknak ez azért kiüti a biztosítékot. Emlékszem még, amikor én szültem, és a férjem is azért óckodott, hogy a gyereket tisztába tegye, mindig azt mondta, hogy nyúl szaga van. Tehát most, ahogy így mondtad, igen, hogy valamihez kapcsolódik a bizony, szaglásunk, ő bizony, így nevezte el, hogy nyúl szaga van, és igen, azt nem bírja elviselni, mert az valamiért neki nagyon büdös volt. Igen, igen. Tehát a szagokra való érzékenységet nagyon kell tisztelnünk. De a szag az, ami nem ismer határokat, átdifundál a falakon is. Uh-huh. Ilyenkor az jobb azt mondani az édesapának, hogy jól van, akkor hagyjad, majd én megcsinálom. Tehát nem hát szabad kényszeríteni azért kényszeríteni az édesapát semmiképp. Soha. Én azt mondom, amit itt van jelentősége az intuíciónak. Van az okos agyunknak, a racionális agynak a logikai képessége, és van az érzelmi agynak a saját privát logikája. Az érzelmi agy logikája az intuíció. Tehát hallgatni a sugallatra, hogy én ezt most tegyem, vagy ne tegyem. Ha az a sugallat, hogy ne, és bár egy érzésszerű, egy sejtésszerű, egy valami olyan, hogy egy óckodás van a lélek, vagy ne, akkor inkább ne. Mert annyira fontos, hogy minden ilyen óckodásban, mint ami példát hoztál ugye ezzel a nyúl szaggal, hogy valahonnan jövő, ami a saját emléktárában, ugye abban a bizonyos illat és szagtárban, valami olyan jelzés, hogy vigyázz, ez valami olyanra emlékeztet, ami neked nem jó. És akkor el kell fogadni, hát ilyen az ember, legyünk ilyen megértéssel. Tehát semmiképp semmit nem kell erőltetni. De még azt annyira szívesen elmondanám, hogy az első életév és tulajdonképpen másfél év, inkább így mondanám, ilyen kerek egész legyen, hogy az érzelmek kialakulásában egy magyar nevet is hordozó, Fónagy Iván nevét hordozó kutatócsoport világhírű lett azzal, ahogy rámutatott arra, hogy mentalizációs folyamat történik. Mi a mentalizáció? Hát ugye vannak ilyen műnevek. Ez a fogalom azt jelenti, hogy mi képessé válunk arra, hogy a másik érzelmi állapotát valahogy tudatosítsuk úgy, hogy mi van a másikban. Primitív korai tudatosításról van szó, zsigeri vegetatív reakcióról van szó, hogy a te általad közölt poszturális, mimikai és így tovább üzenetet magamba átvéve én hogyan reagálok erre, és hogy mikor már jelentést adok neki, és válaszolok rá. Hát például ilyen a mosolyre válasz is, egy reflex, ami megtestesül, amiben majd bejönnek azok a pozitív érzelmi tartalmak, amikor én már úgy használom, mint pici baba előre a mosolyt, hogy én tudom, mikor mosolygok, elhúzom a számot, akkor már te majd ezzel is, ezzel fogsz reagálni, mikor már
kölcsönösen egymás érzelmi hívó ingereivé tudunk válni. Az anya válaszol, a baba ismétli, cirkuláris reakciónak is hívjuk ezt, míg programozódik az, hogy a gyerek tudja, mit jelent a mamánál, ha így, vagy úgy, vagy akárhogy csinál. És ez a mentalizáció. És az egész érzelmi életünknek annyira alapvető mintáját adja, hogy később is ezek az ősi minták hatalmas erővel visszatérnek a mi életünkben. Akkor ajánljuk azt a kedves anyukáknak, hogy ha tehetik, akkor másfél éves korig ne adják. Hát igen, de legalább egy éves korig. Így van. Nagyon-nagyon. De viszont a szíve diktálja azt, hogy otthon van és legyen, és ne kényszerűségből. És ha mégis az elszigeteltség miatt, mert ez szokott csak probléma lenni, hogy ugye magára marad és fél, hogy s mind boldogul a baba körüli feladatokkal, akkor keressen másik anyukát, vegye fel a kapcsolatot, akkor akár internetes vagy bármi úton, módon beszélje már, meg csicseregje el, nekem ez a bajom, neked mi, te hogy csinálsz ilyenkor, ha nincs más, de ne maradjon egyedül. Mert a magára maradottság félelmei azok, amik az tapasztalatom szerint, amik hajdan úgy beszéltek erről, hogy a neurózis, hogy ugye ennek a korszaknak a betegsége, hogy a gyerekkel maradásban ugye a neurózis, egyes neurózis nevet igen. viselte olyan uh-huh. kellemetlen uh-huh. kifejezés. De tulajdonképpen az anyának ez az úgymond érzelmi labilitása, hogy kicsit depressziós, meg nem érzi helyén uh-huh. valahogy az életét. Ezek mind abból adódnak, hogy kapcsolathiány. És akkor kapcsolatokról gondoskodni, hogy a francia kultúrában van az úgynevezett zöldház, hogy miért pont zöldháznak nevezik, én nem tudom megmondani, majd valaki okos megmondja, de tény, ez egy olyan hely, ahová a kismamák a pici babájukkal bevonulhatnak, ahol minden feltétel adott, hogy a gyereket tudják szoptatni, etetni, tisztába tenni, és az anyukák miközben a saját babájukkal is törődnek odaadóan, mert úgy, mikor alszik, aludjon a baba, mikor etetni kell, etes, de közben egymással kicserélik tapasztalataikat, ott ők étkeznek, együtt vannak, közösségben vannak, segítik egymást, helyettesítik sokszor egymást, és így nincs semmiféle, nem ilyes neurózis, nincs neurózis, hanem boldog anyaságban. Uh-huh. Hát nagyon szépen köszönöm, hogy ezt az órát, majd egy órát együtt tölthettük. Nem gondolnám, hogy ismét a végére jutottunk ennek a témának, de köszönöm, hogy újra eljöttél, és Isten áldja meg továbbra is a szolgálatodat, azt is, amit itt a Pax TV-ben csinálsz. Köszönjük szépen, és bárhova hív az Isten. Azt gondolom, hogy ez gyönyörű elhívás az életedbe, és köszönjük, hogy tanulhatunk ma is tőled. Szeretettel köszönöm a kedves nézőknek is, hogy velünk tartottak. Isten áldja önöket, viszontlátásra!